Mi hatalmasok. Égre paskolt palotáinkból lestük a világ sorsát. Mi, akik uraltuk harmadát. Találgattuk a holnapot, mikor az est lassú csillagzáporából kivált egy állandó az elhullók közül. A születő bizonyosság jele. Útra keltünk, hogy megismerjük a fiút, kinek apja fénybe tartotta a földet, madarakkal vetette be az eget, és erdőkkel takarta be a hegyeket. Hajtott a tudás bizonytalansága. Bozótokon meneteltünk át, faragatlan hegyeken szöktünk át, hogy láthassuk a fiút. Folytattuk csillagvezette kíméletlen zarándoklatunk, és elértük a sivatagot. Elértük a sivatagot, ahol sáskán éltünk, értelmét vesztette múltunk és nevünk. Úgy hívtuk egymást, Arany, Tömjén és Mirha, mert már csak az ajándék volt a fontos, melyet magunk helyett adunk. A reménytelen csupasz ég alatt egymáshoz bújtunk, mint a vadak. Vártuk a jelet. A csillag szárba szökkent, és újra vezetett. Vezetett a csillag, aztán a barmok gőze. És most itt állunk a pásztorok közt előtted, féligasságokat kántáló bölcsek, előtted nyiladozó szemű megváltó bizonyosság. Fogadd el a Tömjét, az Aranyat és a Mirhát.